A magyar népzene szerelmesei gyűltek össze a Szinyei József könyvtárban, ahol jubileumi koncertet tartott a Pengő-zenekar. A komáromi tagokat és soraiban tudó együttes 1995-ben Zselézen alakult, és azóta is fáradhatatlanul dolgozik a Kárpát-medence magyar népzenéjének megőrzésén és népszerűsítésén. Az elmúlt 3 évtizedben számos hazai és külföldi rendezvényen is felléptek, valamint néptáncegyüttesek, köztük a komáromi hajós néptáncegyüttes műsorait is kísérték. A 2000-es évektől kezdve rendszeresen táncházakat is tartottak városunkban, ahol generációk találkozhattak a hagyományos népi muzsikával. A jubileumi koncerten a Pengő-zenekar a magyar népzene legszebb dallamait szólaltatta meg, amelyeket a néptáncosok fellépése tett még látványosabbá és élőbbé.